Sziasztok, drágáim! Most ezt a kis picsokot le fogom fürdetni. Úgy hívják most, hogy Szőnella de Flash. Mindjárt jövünk. Hát ilyenek vagyunk Widgetsen, és akkor most jön a habosítás. Az finom illatos legyen a juxi. Megtörtént a habosítás, és megy most az öblítés. És akkor a kisbabát pólyába tettük, és jöhet a törlés és a szárítás. Itt a kis pakkánom. Megtürültem a kutyust, így néz ki, félnedvesen, és akkor mutatom, hogy mi szükséges még a kutyának a szépítésére. Egy csálító, egy kutafésű, és egy finom glészkur, hogy sejmes legyen a szőre. Mindjárt jövünk. És akkor most szállítsuk a kutyust. Jaj, de szép a szőre, oroszlán kilálom. Hamarosan kész lesz. Ó, de jó, a picája is szép, dús, sejmes. Befűjtük a gízkúlokkal, a anucikámat. Jaj, de finom neki. Hamarosan kifésüljük, és mehet a szépségversenyre. Megszáradtunk, most jöhet a kefélés. Kisimítsuk a hajunkat. Tehát a szép sejmesítés, vasalás most megtörténik. A sejmikémnek hercegnő, királynő lesz hamarosan, de ő pikkosan is az, gófonő, hercegnő. Mindjárt jövünk, mikor gyönyörű, szép lesz. Hát így nézünk ki kifésülve, és most jön a csajos hajcsi. Ugye? Hercegnők leszünk. Pilcsike! Hát elkészültünk, itt van a hercegnőm, puszilunk mindenkit, szépítkezzetek ki ti is. Ha már ti nem tudtok, akkor a kutyátokat tegyétek szebbé. Puszilunk mindenkit. Legyetek inkább mindketten szépek és büszkék. Itt a szép tavaszi, nyárias idő, a kutya is legyen szép, és te is. Csumidaptuma mindenkinek, legyen szép délutánotok. Sziasztok!